Jó reggelt mindenkinek, nemrég keltem fel, még azért ilyen fáradt a fejem, körülbelül fél órája kelhettem. Hoztam mamát a közeli orvoshoz, és utána pedig anyumat viszem az orvoshoz, és most mindketten bementek az orvoshoz. Hogyha jól látom, a harmadik szemem az most fog kijönni. Mert én az utóbbi napokban egyébként éreztem, hogy valami fáj itt az orromon, hogyha megnyomom. Nem láttam rajta semmi pirosat, semmi. Mondom, miért fáj az orrom? Beütöttem volna az orromat, de most, hogy látom, hogy szerintem egy belső pattanásom lesz. De lehet, hogy nem is belső, hanem szerintem ebből egy szép külső pattanás lesz, mert azért nem nagyon akar elbújni a világ elől. Ma egyébként szerintem előreláthatólag nagyon sok mindent fogok csinálni, szóval ezért is választottam ezt a napot a vlogolásra, de az átlagos napi teendők mellett én még szeretnék beépíteni ebbe a videóba egy témát, ami láthatjátok a videó címéből is, az lesz, hogy mi a célom a YouTube-bal. Körülbelül egy évvel ezelőtt, amikor a YouTube táborban a gyerekek megkérdezték tőlem, hogy szerintem mi a sikeres YouTube csatorna titka, nekem az volt rá válaszom, hogy szerintem a leges és legfontosabb az a szerénység. Tudni kell rólam, hogy én a hétköznapi életben olyan emberekkel veszem körül magam, akik ezzel a tulajdonsággal rendelkeznek. Legalábbis számomra az nagyon fontos, hogy valaki szerényen álljon a földön, és ne pedig úgy, hogy is szokták ezt mondani, mintha ő szarta volna a spanyol viaszt. Persze ezekből az emberekből is egyre több vesz körbe, hisz valahogy a társadalmunk ezt a felfogást tiszteli a legjobban. Viszont a jutalmazásnál szerintem csak a szerénység kap csomagot. Azt szeretném nektek bemutatni a videóimban, hogy bizony igaz az, hogy nem vagyunk egyformák, de viszont ugyanúgy egyenlőek. Nem vagyunk többek és kevesebbek sem senkitől. És ez a felfogás nagyon jó lenne, hogyha a hétköznapokban is nagyobb szerepet kapna. Olyannyira gyorsan keltem ki reggel az ágyból, hogy sikerült otthon feltennem a tételeimet, amit úgy gondoltam, hogy majd itt szépen aranyosan cukiba várakozva tanulgatok. De alapban nem is lenne baj, hogyha otthon fejtettem volna a tételeimet, mert valahogy úgy érzem, hogy hiába is lapozgatnám, vagy nézegetném, vagy tanulgatnám, valahogy a végén ugyanaz lenne az eredmény, hogy nem tudok belőle semmit. És ez még ráadásul kiegészül azzal, nagyimat és anyumat ismerve, hogy szerintem 2-3 órát itt fog ülni tulajdonképpen csak úgy, hogy nézek magam elé, ugyanis a telefontöltőmet is otthon felejtettem. Szóval ilyen taxisofőrösbe itt el leszek, olvasgatom majd az újságot, hogyha lenne, és hallgatom a rádiót. Vychádzku do prírody. No, aby ste sa na tých kolotočoch mohli rozšupnúť alebo niečo kúpiť na strelnici, ak náhodou netrafíte, tak dnes po 15. je náhodou. Nem szeretek várakozni, és azért, mert úgy érzem, hogy a várakozással eltöltött idő az haszontalan, hisz sokkal hasznosabb dolgokra is tudnám fordítani ezt a 2,5 órát. Lacika, már meguntad az élet. Na mi volt? Mit csináltatok ennyi ideig bent? Belecsepegtettek a szemébe. De már jobb? Gyulladásban van. És mind a kettő? Mind a kettő. Bilo napovedaj o tom, že tá výhliadková plavba sa udiala v čase naozaj zlého počasia a veľmi hustého lejaku. Nem nagyon szeretem a gyümölcsöket, de a dinnye az kimagaslóan a kedvencem. Tegnap vásároltunk egy dinnyét. Itt van, a kicsit drága, ugye most vettem ki a hűtőből. Azért valljuk be, hogy az évnek ezen az időszaka, a májusi időszak még azért nem a dinnye hónapja, inkább a június, július, augusztus és a szeptember. Szóval nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy vajon milyen íze is lesz ennek a dinnyének. Ahogy felvágtam a dinnyét, megcsapott ez a jó dinnye illat, és azonnal visszajöttek a nyári emlékek és a nyári élmények. Nagyon szeretem a dinnyét. Hát nem vagyok tőle elragadtatva, az biztos. Na várjál, ízlelek és utána elmondom a véleményemet. Na szóval biztos vagyok abban, hogy erre a dinnyére is lenne olyan ember szerintem, aki azt mondaná, hogy ez tökéletes és nagyon jó, mert amúgy volt benne egy ilyen kis édes íz, szóval nem állt olyan messze a dinnye ízének a valóságától, és aki evett már nagyon jó dinnyét, az biztosra veszem, hogy azt mondaná erre a dinnyére, hogy nem az igazi. A széléi egyébként sokkal édesebbek voltak, mint a közepe. A közepe még úgy éreztem, hogy nincs teljesen megérve. De összességében azt kell, hogy mondjam, hogy sokkal, de sokkal rosszabbra számítottam. De azért azt kell, hogy mondjam, hogy szerintem megérte azt a 3 eurót, vagyis 1000 forintot. Azt tudom nektek elmondani, hogy az év ezen időszakában azért még nem nagyon pakogassátok a dinnyét a hűtőbe. Még kicsit várjátok vele.
Elkezdtem füvet nyírni, és megállt a fűnyíró, szóval most felvisszük, nem tudom miért. Egyszerűen csak itt fordultam volna meg, mentem volna visszafele, és így lassan dön, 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 és megállt. Ez a póló még szerintem általános iskolában volt rajtam utoljára. Ilyenkor persze azért hordok ilyen ruhákat, mert ennek már úgyis mindegy. Ülsz a kertben, abban a kertben, amelyikben gyerekkorodban felnőttél, borsót bontogatsz és eszegetsz, miközben süt a szemedben a napfény, kicsit megszűrve, mert napszemüveg nélkül kégne a retinád, egy széken, ami félig be van süppedve a földbe. Ezeket úgy hívjuk, hogy értékek. Ezek olyan értékek, amelyek mellett minden nap elmegyünk, mert megszoktuk azt, hogy itt vannak. És úgymond már nem is vesztük figyelembe, hogy ezek léteznek. És ez nagyon nagy hiba. Mi lenne, ha egyszer valamelyik reggel bemennétek a pékségbe, és nem lenne friss kenyér és friss kifli, mert a pék cseszedbe menni dolgozni. Jó, persze ez így nem valós, hogy megtörténik, mert a péknek is kell a pénz, és van más pékség is a városban, de jó, ez egy hülye példa volt, de értitek, hogy mit akartam ezzel mondani. A lényeg az az, hogy nap mint nap értékek vesznek körbe minket, és nagyon jól tudom, hogy ezeket az értékeket nagyon nehéz észrevenni, és még nehezebb megbecsülni egy olyan világban, ahol csupa negativitás vesz körbe minket. Azért azt be kell, hogy valljam, hogy nagyon kevés a környezetemben az olyan ember, akire ránézek, és el tudom mondani róla azt, hogy igen, az ember ez szívből mosolyog. Nagyon sok ismerősömben azt érzem, hogy azt látom rajtuk, hogy ők teljes mértékben nem élvezik az életüket. És ezek az emberek azt vettem észre, hogy folyton csak panaszkodnak. Ahelyett, hogy azt csinálnák, hogy tennének azért, hogy ne tudjanak mit panaszkodni. Ez sajnos egy mentalitás probléma, ami itt keleten van nagyon jelen, nyugaton ezt már sokkal jobban kezelik. Na de ne is menjünk ebbe bele, mert valaki képes lesz ebbe a mondatokba is belelátni a politikát. Na szóval én arra akartam kiukadni, hogy az egyik célom az lenne, hogy megmutassam nektek, vagyis biztossalak titeket arra, hogy próbáljátok meg élvezni a titeket körülvevő értékeket és apró örömöket, még hogyha egy szúnyog is. És tényleg azt mondom, hogy tudom, hogy nem olyan könnyű, és nem fog menni egyik napról a másikra. Bocsánat, csak egy légy. De ha egy 21 éves fiúnak megy, akinek most jelenleg 100 oka lenne arra, hogy sírjon, ilyenkor találni kell 1000 olyan okot, amiért lehet nevetni. És ez szerintem ezen a helyen, ahogy most itt ülök ebben a pillanatban, borsót éve, teljes mértékben nem lehetetlen. Nem vicceltem, amikor azt mondtam, hogy a szék félig benne van a földben. De és tényleg benne volt. Bizonyára észrevettétek, de lehet, hogy nem, mivel még nem említettem, és én is nemrég jöttem rá arra, hogy én a YouTube csatornámon a magam formájában szeretnénk képviselni a természetességet. Nincsenek tetkóim, nincs fülbevalóm, nem festem a hajam, megóvom a testem úgymond ezektől a társadalmi lépcsők által kialakított eszközöktől. Nem ítélem el azt, hogyha valaki rendelkezik tetoválással, mert igenis jól tud kinézni egy jól helyen elhelyezett tetkó. De úgy vettem észre, és ez most főként a fiatalabb generációnak szól, hogy a tetoválás nem mind csak értéket szeretnék viselni a testükön, hanem még egy másik következményt is hozzákapcsolnak tudat alatt, és ez pedig a boldogabb élet. Mondok egy példát. Csinálok egy tetkót, mert az osztályban már mindenkinek van, by the way 16 évesen. Ebből a példából jól érződik a primitívség, mint fogalom, és egy jobb élet a jövőben csupán a tetoválás miatt. Nem azt mondom, hogy ne legyünk egyediek, de sajnos az egyediség ma már csak külsőleg létezik a köztudatban. És pont ez az, hogy nem attól leszünk mások, mert nekem most kék a cipőm, meg zöld a szemem, hanem attól leszünk mások, hogy mi igenis odaadtuk annak a hajtalannak azt a kis kenyérre valót, annak ellenére, hogy mindenki elsétált mellette. Azt szeretném, hogyha a videóm akár csak egy kis mértékben is, de megmutassák azt, hogy az értékek nem a külső változatosságát jelentik, hanem a gondolkodásmód különbségét. Sikerült lefutnom 3,5 kilométert, megállás nélkül. Szóval én most elmegyek zuhanyozni, mert nagyon csípi a szememet az izzadság már.
Úgy voltam vele futás után, hogy tényleg már nem szeretnék enni, de nagyon éhes lettem, amikor beléptem a házba, meg amikor lezúranyoztam. Tudom, kijövök, eszek valamit. Hát benézek az egyik serpenyőbe, gyrosz van. Mondom, az biztos most nem jöhet szóba. Szóval maradt az a kicsike-picike dinnye, amit most látottok, hogy ettem. Egyébként azért van nálunk most jelenleg gyrosz, általában nem szokott lenni, de most azért van kivételesen, mert Lilus most jön haza nem sokára Dunaszerdahelyről, és édesanyám a kedvébe szeretett volna járni. Én is mikor gyerek voltam, és emlékszek, hogy amikor jöttem haza valahonnan, így több nap után, akkor mindig a kedvenc kajám volt. Ez nagyon aranyos gesztus szerintem. Én el szeretnék köszönni tőletek most, ahogy látom ezzel a harmadik szememmel az orromon. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem, tartsátok meg szokásaitokat, nézzetek továbbra is Paxel videókat. Puszi nektek, kincseim, és sziasztok!